Sziasztok! A novemberi befektetői körképben végigvesszük, hogy milyen folyamatok zajlanak a nagyvilágban, és ezek hatására is rátekintünk elsősorban az infláció és a várható fejlemények tekintetében. A karantén elmúlásával megnyílt a lehetőség arra, hogy visszaálljon minden a normális kerékvágásba. Ám ez inkább egy inga kilengéséhez hasonlított. A karantén volt a kilengés az egyik irányba, a mostani helyzet pedig az ellenpólus. Ebből is láthatod, hogy az egyensúly még nem állt be. Sem a kereslet, sem a kínálat oldaláról, sem pedig más aspektusból. A gazdaság felrendülésével ugyanis együtt járt a megélénkült infláció is. A mostani magas inflációnak több oka is van. Az egyik fő ok a gazdaságélénkítő csomagok. Ezt mindenhol bevezették, de a helyi sajátosságoknak megfelelően mindenhol másképpen. Amerikában a munkaerőpiac rendkívül rugalmas, főleg európai szemmel nézve. A dolgozók többségének semmilyen felmondási ideje nincsen, így, hogyha elbocsátják őket, akkor a munkabér már délutántól nem terheli a kasszát. Éppen miatt a GDP jelentős részét adó lakosságnak adtak konkrétan pénzt a fogyasztásra. Nekik volt elkölthető pénzük, így volt értelme az amerikai cégeknek gyártani, valamint a dolgozókat vagy visszavenni, vagy el sem bocsátani. Európa munkaerőgazdálkodása viszont teljesen másképpen néz ki, itt a bérköltség az elbocsátás után még hónapokig terheli a kasszát. A 2008-as válság megtanította az itteni cégeknek, hogy a rugalmatlanság miatt óvatosan kell bánni a munkaerőfelvétellel. A gazdaságélénkítés Európában pont ezért a cégeken keresztül történt. Sok helyen támogatták a cégeket akár kölcsönökkel, akár garanciavállalással, hogy ne legyenek elbocsátások, így a dolgozónak megmaradt a bevétele, tudott fogyasztani. Az infláció további oka a lecsökkent kínálat. Az ellátási láncok sok helyen vagy leálltak, vagy konkrétan megszűntek, mivel a gyártók egy része a karantén idején csődbe ment. Sok helyen a kikötők sem tudnak akkora forgalmat kiszolgálni, mint amire igény lenne, így természetesen nem tud tovább sem menni az elszállított termék. Épp ezért az előállított termék is kevesebb, ez nehezebben jut el a fogyasztókhoz, akikből viszont jelentősen több van. Az infláció következő oka a több vevőből következően a megnövekedett kereslet. A tartós fogyasztási cikkek iránt jelentősen visszaesett a kereslet a Covid alatt. Sokan vagy bizonytalanok voltak, hogy megmarad-e a munkahelyük, így inkább kivártak, vagy nem volt szükség mondjuk egy új autóra, ha már úgysem lehet vele sehova sem menni, vagy nem is volt lehetőségük elmenni és megvenni bármit is. A karantén megszűnte után viszont mindenki egyszerre akarta elkölteni a felhalmozott pénzét, és ez már önmagában is árfelhajtó hatású lenne. Mi ennek a végeredménye? Ennyire jelentős, globális inflációt utoljára a 70-es évek végén, 80-as évek elején lehetett tapasztalni, emiatt nagyon kevés a gyakorlati tapasztalat ezzel kapcsolatban. Az elemzők azt várják, hogy a következő 6-8 hónapban még mindenképpen velünk marad egy magasabb szintű infláció. Ennyi idő mindenképpen szükséges ahhoz, hogy rendeződjön a vásárlási láz, valamint egy új versenyhelyzet alakuljon ki. Ez az új verseny már önmagában is elég lesz majd az ellátási láncok rendeződésével ahhoz, hogy visszaszorítsa az inflációt. A várakozások szerint valamivel a Covid előtti szint fölött fog beállni az egyensúly. Felmerülhet benned a kérdés, hogy mit lép egy jegybank az infláció szabályozására. Attól függően, hogy mit szeretnének elérni, többféle eszközből választhatnak. A gazdaság élénkítésére például a pénznyomdák üzembe helyezése vagy az alapkamat csökkentése is a rendelkezésükre áll. Ha hűteni szeretnék a gazdaságot, akkor a gazdaságban már jelenlevő pénzmennyiségét csökkentik. Ehhez első lépésként nyilván leállítják a további nyomtatást, sőt, hogyha szükséges, a meglévőből is visszavesznek. Ha ez sem éri el a kellő hatást, akkor a kamatot tudják emelni. Mivel Magyarország kicsi, így idehaza érdemben csak az alapkamatszabályozásra működik eszközként ténylegesen, a nagyobb országok jegybankjai élhetnek a többi eszközzel. A globális áttekintés után nézzük meg, hogy milyen folyamatok zajlanak a gazdaságban. Kezdjük a sort a világgazdaság 25%-át kitevő Amerikai Egyesült Államokkal. Itt a GDP 68%-a a lakossági fogyasztásból jön, épp ezért lépte meg azt, hogy a lakosságot támogatta közvetlen készpénzzel. Ezt viszont nem tudták elkölteni a karantén alatt. Most, hogy a karanténhelyzet megszűnt, valamint a karácsony is jön, el akarják költeni a pénzt. Ezt egyrészt a már látott tartós fogyasztási cikkek iránti igényből látod,
Másrészt, mivel az volt a fő motiváció, hogy a gazdaság pörögjön, ehhez pedig munkavállaló kell, így a munkanélküliségi ráta visszaeséséből. Az élénkítés szolgáló készpénz viszont egy olyan helyzetet eredményezett, hogy sokan többet keresnek így, mint hogyha dolgoznának. Ennek köszönhetően mintegy 3 millió ember hiányzik az amerikai munkaerőpiacról. Ekkor a cégek vagy olcsó munkaerővel pótolják a kieső dolgozót, márhogyha van ilyen, vagy magasabb bért kínálnak. A magasabb bér okozta többletköltséget viszont a fogyasztókra terhelik, ezáltal is növelve az inflációt. A nagymértékű pénznyomtatás jelentős államadósság növekedést is eredményezett, ennek eredménye viszont látszik a gazdaság teljesítő képességében is. Amerika gazdasága jelenleg 5% körüli inflációval néz szembe, de mivel eddig deflációs problémákkal küzdött, így döntésüknek megfelelően nem az infláció aktuális szintjét veszik alapul, hanem egy középtávú átlagot. Ez az átlag még a célsávon belül van, így jelenleg nem fognak kamatot emelni. Térjünk át a gazdaság következő jelentős szereplőjére, Kínára. Kína volt az egyetlen ország, amely a tavalyi évben a GDP szerint ugyan visszaesett egy kicsit, de nem került válságba. Ennek alapvetően az volt az oka, hogy időben hazahívta a lakosokat, és azt a pénzt, amit ők külföldön költöttek volna el, azt belföldön költötték el. A szeptemberi befektetői körkép gyakorlatilag teljes egészében Kínáról szólt, így most ezzel inkább dióhéjban foglalkozunk. Kínában több jelentős folyamat játszódik le éppen most, ebből 2 emelnék ki. Az egyik az adatvédelem. Az Alibabáról és a Tencentről már szeptemberben volt szó, láthattad, hogy jelentősen visszaesett az árfolyamuk. Amiről Kína döntése szól, az csak amiatt okoz riadalmat, hogy viszonylag gyorsan tudta megvalósítani. Elvégre a nyugati világban ugyanezt már GDPR néven régóta ismerjük. A másik kiemelt téma pedig a harmonizáció. Bár Kína a recesszióból gyorsan felállt, ez egy K-alakú recesszió volt náluk. Azaz nagyon gyorsan elindult felfelé, a gazdasággal együtt egy konkrét réteg, de 80%-uk még így is mély szegénységben él. Európai szemmel elképzelhetetlenül sok kínai emberről van szó, így a béke és az egyensúly megtartása nagyon fontos nem csak a mostani Kínának, hanem a forradalom megelőzése már a császári időkben is fontos volt. Mielőtt az olló túlságosan szétnyílna, inkább segítik a felzárkóztatást. Eddig a gazdasági növekedés üteme volt a fontos, most pedig a növekedés társadalmi egyenletességére helyezik a fókuszt. Mit jelent ez számodra? Közép-hosszú távon a fundamentális elemzések azt mutatják, hogy erőteljes növekedés várható még mindig. Így ha neked egy unit-link típusú vagy értékpapír szemlen levő hosszú távú tőkeépítésed, befektetésed vagy bármi másod van, akkor ez számodra egy kitűnő beszállási pont lehetőségét kínálja. Jogos a kérdés, hogy miért nem látszik a szárnyalás a kínai indexekben vagy a részvényeket tartalmazó befektetési alapokban. A fundamentális elemzések növekedést mutatnak, ezt a piacok jellemzően közép-hosszú távon követik le. Rövid távon viszont a piac emocionális, elvégre emberek hoznak döntést. Épp ezért elegendő egyetlen rossz hír vagy pletyka, és rövid távon a visszaesés szinte garantált. Ez hosszabb távon rendezi sorait. Kínával kapcsolatban nagyon sok szó esett az Evergrande-ról, vagy inkább a fizetési nehézségeiről. Csak a hitelállományuk a magyar GDP duplája, így nem filléres tételről beszélünk. Sokan egy Lehman Brothershoz hasonló összeomlást sejtenek az Evergrande kapcsán. Ezt a képet viszont árnyalni kell. Bár tény és való, hogy hatalmas cégről van szó, de egész Kína közel sem csak az Evergrande-ból áll, messze sokkal nagyobb nála. Ha kínai viszonylatban nézzük, akkor ez az óriás cég a teljes kínai építőiparnak mindössze 2%-át teszi ki. A probléma ott kezdődhetne, hogy az Evergrande esetleges csődje magával ránthatna sok másik céget, akár más szektorokból is. Ebből a szempontból viszont szerencsés, hogy Kína kommunista állam. Azaz a döntéseid gyorsan és hatékonyan tudja végigvinni. Olyannyira hatékonyan, hogy a jegybankja sem független, így minden eszköz a rendelkezésére áll, hogy körbekerítse a problémát. A távol-kelet meglátogatása után térjünk haza, és ejtsünk egy pár szót arról is, hogy mi várható idehaza. Inflációs szempontból szerintem senkinek sem kell bemutatni, hogy a jelenlegi inflációs szint messze túllépte az inflációs célokat, azaz a jegybank beavatkozással, kamatemeléssel teljesen indokolt volt. Nem csak volt, hanem várható még a további kamatemelés is. Ezzel a szándékkal viszont szembe megy a jelenlegi kormányzás döntése.
Félreértés ne essék, a kormány sem vak, de jövőre választások lesznek, és emiatt pörgetni kell a gazdaságot. A jegybank nem csak az alapkamatra és ezen keresztül az inflációra, hanem a forint árfolyamára is hatással tud lenni. A jelenlegi, viszonylag gyenge forint árfolyam erősödése a közeljövőben nem várható. Ennek vannak előnyei, és mint mindennek vannak hátrányai is. Kezdjük az előnyökkel. Magyarország viszonylag kicsi ország, és jelentős az exportkitettsége, ebből elsősorban az autóipar a túlsúlyos. A chiphiány miatt sok autógyár a termelés leállítása mellett döntött, a gyenge forint miatt számukra relatívan olcsóbb a magyarországi jelenlét. Ezzel könnyen lehet az, hogy a magyar gyártást hagyják meg, és valahol máshol állítják le a termelést. Azaz megmaradnak idehaza a munkahelyek. A turizmus fellendülésével pedig versenyképesebb lehet az ország a környező országokhoz képest. A hátránya, hogy ezzel megvalósul az importált infláció. Az inflációról szóló részben már megismerheted ennek a jelentését, de ha nem láttad még ezt a videót, akkor most csak dióhéjban. Jelenleg például a nyersolaj ára hordónként $80 fölött jár. Ha $1 300 forintért kapsz meg, akkor ez a hordó neked 24 000 forintodba került. Ha gyengül a forint és már 310 forintot kell ugyanazért az $1 fizetned, akkor a még mindig $80 olaj már 24 800 forintba fog kerülni. Láthatod, hogy ez idehaza akkor is áremelkedés fog eredményezni, hogyha világpiaci árak nem változnak. És ez nyilván igaz lesz minden más importcikkre is, és ha tovább gyűrűzik, akkor minden másnak is megemeli az árát. Most, hogy az olaj szóba került, nézzünk rá erre is. Nem csak idehaza okoz problémát a magas üzemanyagár. A hirtelen meginduló turizmus és kereskedelmi szállítás jelentős mértékben emelte az olaj iránti keresletet is. A hirtelen jelentkező vásárlások akkor is emelték volna az olajárát, ha mindenki ugyanúgy otthon ült volna. Elvégre az olaj nem csak a közlekedésnél fontos, hanem például a műanyagipar számára is alapanyag. De emellett nyilván fűtenek vele, és még nagyon sok helyen használják. Ha ezek mellé beleszámoljuk, hogy főleg Amerikában volt sok olyan palaolaj és palagáz kitermelő cég, amely tavaly csődbe ment, akkor láthatod, hogy itt is jelentkezik az, hogy a kereslet megnőtt, a kínálat viszont lecsökkent. Így két irányból is jelentkezik az áremelő hatás. De nézzük az előrejelzéseket, hogy várhatóan hova fut ki ennek a történetnek a vége. A palaolaj és palagáz termelő cégek ugyan csődbe mentek, de nem a kitermelő gépek tűntek el, csupán nincs, aki üzemeltesse őket. Előbb-utóbb lesz rá jelentkező, ezzel pedig nőni fog a kínálat, valamint lecseng a karantén utáni vásárlási és utazási láz, ezáltal egy kicsit csökken a kereslet is. A szakértők hosszabb távon $55-60 közé várják az olajárát a mostani 80-ról. További jelentős drágulás már nem valószínű, mivel a $100 fölötti árfolyam már önmagában is visszafogná a gazdasági növekedést. Ezt pedig sokan szeretnék elkerülni.